Több mint 7 évtizedes történet zárult le novemberben. Bezárt Berlin ikonikus repülőtere a Tegel, amely a II. Világháború után a túlélést, a fal leomlásáig pedig a szabadság egyik jelképét jelentette. Tegel ATC is now terminating the service. Tegel forever. Tegel Tower, over and out. Így búcsúztak az irányítók az utolsó járat felszállása után. Az üzenetben a Tegel örökké mondat után a torony végleg kijelentkezett az éterből. 12 évvel a másik ikonikus repülőtér, a Tempelhof bezárása után a Tegel kapuira is lakat került. De mitől volt különleges ez a légikikötő? Miért szerették a pilóták és az utasok? Hogyan működött a légihíd idején? Mi lesz a helyén, és hogyan tudott a korábban tervezettnél jóval tovább üzemelni? November eleje, a torony kijelentkezése után így kapcsolták le a fényeket Tegel repülőterén. A világ egyik legérdekesebb légikikötője 72 év után nem fogad többé repülőgépeket. 6 szintű terminál, a forgalmi előtér alatt átvezetett közúti kapcsolat, körbegurulható főépület, melyben percek alatt a kapunál lehetett az utas. Van egy hangulata a reptérnek, nagyon egyszerű egyébként az egész közlekedés a reptéren, minden nagyon közel van a repülőtéren. Az ember lerakja az autót a parkolóba, akkor 3 perc alatt a repülőn tud lenni. Nagyon barátságos volt mindenki, és kicsit mindig olyan volt az érzés, hogy az ember nem dolgozni jár, hanem repül. Eleve magát a terminál épületet is körbe lehet gurulni repülőgéppel, nem egy klasszik megoldás, nem mindenhol van ilyen. Nem, valóban a forgalom kétirányúsítása miatt a reptér terminálja mögött csináltak egy hidat, amin át lehet gurulni, és egy elég meredek emelkedő van a hídról felé és le. Az mondjuk télen különösen izgalmas lehet. Igen, hogyha csúszós, bár jégtelenítik, sikosságmentesítik, akkor nagyon lassan adagolva kell a féket áthaladni rajta, és valahogy bizony sugárfordítót kell húzni a végén, hogy igazán jól meglassuljon a repülő. Nádasi Péterrel, az Aeropark új Airbus A320 Neo szimulátorában is tettünk néhány tiszteletkört a repülőtéren és annak környékén. Tegel a II. Világháború szülötte volt. Hirtelen kellett létrehozni egy repülőteret, méghozzá a berlini blokkád idejében, mert az akkori 2 repülőtér, Tempelhof és Gatow nem volt kielégítő. A szovjetek 1948-ban zárták körbe a nyugati szövetségesek által megszállt berlini területeket, és megkezdődött Nyugat-Berlin blokkádja. Berlin, mint Németország szimbolikus fővárosa, egyébként a szovjet zóna kellős közepébe esett, de azt is a 4 hatalmi megszállás tárgyává tették, tehát Berlint is 4 részre osztották, szovjet zónára, ez lett később a Kelet-Berlin, amerikai, francia és angol zónára. Ez a 3 nyugati hatalom által megszállt terület egyfajta szálka volt Sztálinék szemében, és eljött az a pont, amikor már nem tűrték ezt a szálkát a továbbiakban, és megpróbálták kiéheztetéssel megszüntetni. A szövetségesek a zord télben csak a levegőből tudták ellátni Nyugat-Berlin lakosait élelemmel és tüzelőanyaggal, mivel a közutakat, a vasutakat és a hajózási útvonalakat is lezárták a szovjetek. Személyzet és repülőgép volt elég, megfelelő repülőtér viszont nem nagyon akadt. A légihíd azt jelenti, hogy légi úton kell ellátni körülbelül kicsit több mint 2 millió lakost Nyugat-Berlinben, akármennyi ideig, hiszen nem lehetett tudni, hogy a blokkád mennyi ideig fog tartani. Az első tervek még 3 hétről szóltak,
aztán kiderült, hogy hónapokról van szó, aztán kiderült, hogy végül is összességében 15 hónapig tartott ez a blokkád. A légihíd csúcsán több mint 250 repülőgép teljesített szolgálatot ezen a rövid szakaszon, az angolok még egy hidroplánnal is beszálltak, amely Nyugat-Berlin egyik csatornáján landolt, és amely sót, valamint sütőport vitt rakományként. A szervezésnél az volt a cél, hogy annyi repülőgép szálljon le Nyugat-Berlinben, ahány percből áll egy nap. A forgalmat pedig úgy próbálták összehozni, hogy a légihíd úgy működjön, mint egy futószalag. Ehhez pedig egy hosszú pályára volt szükség, ami rekordidő alatt épült meg a Tégeli tó mellett. Páratlan volt ez a logisztikai akció, és mind a mai napig páratlan. Összességében 2.300.000 tonna élelmiszert és tüzelőanyagot és üzemanyagot juttattak el Berlinbe a légihíd során, 278 000 bevetésen, és egészen elképesztő, hogy 90 nap alatt teljesen kézi módszerekkel, kézi szerszámokkal hatalmas emberanyag, embermennyiség, hatalmas csapat dolgozott ezen. 90 nap alatt megépítették az akkori Európa leghosszabb fel- és leszálló pályáját, egy 2500 méter hosszú pályát. A hatékonyság egyik legfontosabb eleme a gyors kirakodás volt, melyet jellemzően önkéntesek végeztek. Sikerült azt is megoldani, hogy a teherautók oda tudjanak állni a repülőgépek mellé. Szerette volna ez a Tanner nevű tábornok bevezetni a 30 perces fordulóidőt, de több akadályát is látta. Az egyik ilyen akadály az volt, hogy a pilóták, mikor leszálltak, elmentek kávézni. És aztán azt vezette be, hogy különböző dzsippekre csinos német frajleineket toborzott, akik kávét, csokoládét, szendvicseket hordtak a repülőgépekhez, és így a pilóták ott maradtak a gépeknél, nem mehettek onnan el, és ilyen módon nem kellett rájuk várni, míg visszajöttek a kantinból. A repülőgépek forduló idejét lerövidítették 30 percre, amire manapság csak a fapadosok képesek, kizárólag utasszállítás esetén. Hát az, hogy kirakodjanak egy 10 tonnányi ömlesztett árut egy repülőgépből ilyen rövid idő alatt, az egész fantasztikus teljesítmény. Később az 50-es években jöttek az újabb nehézségek. Elérte kapacitásainak határát a repülőtér, így bővíteni kellett. A forgalom összetétele is érdekes volt, nyugatnémet gépek a berlini fal leomlásáig nem jöhettek Tégerre, így a nyugatnémet városokból érkező járatokat is jellemzően amerikai és francia légitársaságok teljesítették. Egy ilyen nagyon furcsa nosztalgia keveredik a berliniekben, nagyon sokaknak ez a szabadsághoz vezető kaput jelentette. Hogy abban az időben, 70-es, 80-as években, amikor a keleti oldalról igazából nem is nagyon lehetett utazni, akkor a nyugati oldalon az ember kisétált a reptérre, 30 méteren belül beült egy gépbe, és 3 óra múlva a Palma de Mallorcán volt, ami számunkra szerintem elképzelhetetlen lehetett a 80-as években. Ahogy nőtt a forgalom, megjelentek a vezető légitársaságok széles törzsű gépei, az igényekhez kellett igazítani a terminál épületet is, amely azóta Tegel jelképe lett. 1965-ben írták ki a tervpályázatot, melyen egy fiatal mérnök csapat aratott sikert. Kevés repülőtér tervező szakembernek van és volt olyan szerencséje, hogy nulláról álmodhat meg egy létesítményt. Márpedig itt minden benne volt a kiírásban. A terminál, az irodaház, az irányítótorony, a hajtóművezőhely, az erőmű, a gurulóút és még sok minden más. Egy rendkívül modern komplexum született. A működése egészen úttörő módon egy teljesen decentralizált terminál. Arról van szó, hogy autóval oda lehessen hajtani az utaskezelés adott pontjához. Gyakorlatilag 15-30 méter gyalogtávolságra meg lehet autóval közelíteni azt a repülőgépet, amivel majd utazom. A decentralizált utaskezelés egy nagy gyűrűben valósult meg. Ez a gyűrű 6 szögletű, mint egyébként majdnem minden a tégeli repülőtéren, és a 6 szögletű gyűrű külső peremén alakult ki a 14 repülőgépállóhely, a 14 kapuval, a belső peremén ennek a gyűrűnek pedig a közúti előtér volt, úgyhogy ha az ember jó helyre autózott be és jó helyen állt meg az autóval, az autóból kiszállva, legyen az taxi vagy valaki, aki téged kihoz, besétálhattál a pár méternyire lévő check-in pultokhoz, utána tovább egy biztonsági ellenőrzésen keresztül a tranzitváróba, ahol volt egy
kis duty free vagy tax free bolt, és utána be a gépbe. Na most ezek ilyen szeletekre voltak osztva, tehát minden egyes repülőgép állóhelyhez tartozott egy ilyen teljes keresztmetszetű kapacitás. Ahhoz, hogy az autós tudja, hogy melyik kapuhoz autózzon, ahhoz nagyon fontos volt egy érdekes megoldás, amilyet egyébként nem láttam máshol sehol. Ahogy autóval közelített az ember a reptérhez, még mielőtt a reptér területére beért volna, jobbra ki lehetett állni egy ilyen kitérőbe. A kitérőbe párhuzamosan volt egy csomó parkolóhely, és a parkolóhelyekkel szemben, mint egy autós moziban a vászon, egy hatalmas járatinformációs tábla, ami mutatta, hogy a következő 1-2 órában milyen járatok indulnak, és melyik honnan. Úgyhogy az ember ide kiállt, megnézte, oké, az A12-esről indul az én járatom, és akkor elindult az autóval, visszasorolt a forgalomba, behajtott ebbe a nagy a 6 szögletű udvarba, és az A12-esnél kitette az utasát. És így valósulhatott meg az, hogy tényleg 30 méteren belül volt a gyaloglási távolság. Egész reptér valójában a belvárosban van. Ha mondjuk Budapesthez viszonyítanak, olyan, mintha Zuglóban lenne egy reptér. Tehát nem a város szélére épült, hanem nagyon közel van mindenhez. Ez eleve biztosítja azt, hogy egy kicsit családiasabb legyen. Mindenkinek nagyon könnyen elérhető volt a reptér, és a reptéri megoldások is olyanok voltak, hogy pillanatok alatt el lehetett érni mindenhova. Tégel idővel 2 futópályás repülőtérré alakult, de a 2 pálya viszonylag közel van egymáshoz, emiatt nem lehetett őket egymástól függetlenül használni. Azt a kapacitást, amire a repülőteret eredetileg tervezték, már régen meghaladta a légikikötő, ennek ellenére a forgalomszervezés még az utóbbi években is gördülékenyen haladt. 2 pálya egymástól függő helyzetben van, tehát nem független az üzemeltetés, ezért meg kell várni, hogy az egyik pályáról felszálljon a repülő, és akkor a másik nyilván hosszabbik pályára pedig engedélyezik a leszállást. Így amikor legurul az ember a hosszabbik pályáról, akkor viszont meg kell kérni a pályakeresztezéshez az engedélyt, piros fénysor eltűnik ebben az esetben, szétnéz az ember balra-jobbra, és akkor utána keresztezheti a rövidebbik pályát is. Az utolsó években 20 millió fölötti forgalom volt éves szinten, ami az eredeti tervezett kapacitásnak a többszörösét jelentette. De a slot managementtel, a reptéri folyamatok optimalizálásával ez egész jól kordában volt tartva. Szóval nyilván bizonyos folyamatok, mint például a csomagkezelés, az volt, hogy arra kellett várni, de a repülőgéppel hosszú gurulás, én nem is emlékszem, hogy valaha történt volna. Somogyi Tóth Gábor először a 80-as évek elején járt Tégelen, amikor a Ferihegyi 2-es terminál építése kapcsán tanulmányozta a berlini épületet. Szürreális volt, hogy olyan állomásokon csattogott keresztül a föld alatti, amelyek teljesen kihaltak voltak, mert kelet-berlini utcák voltak fölöttük, és kelet-berlini állomások, de ott nem állhatott meg ez a metró. Egy-egy felfegyverzett katona állt őrséget ezekben a félhomályos, pókhálós, lerobbant, elhagyatott metróállomásokban. Erre a reptérre senki más nem járhatott akkor, mint a Pan American, a British Airways, eleinte a BEA, és az Air France. És érdekessége, hogy amikor én ott voltam, 82-ben, de egyébként egészen 1990-ig, ott a francia légierő légiforgalmi irányítói, a katonai irányítás kezelte az összes forgalmat. A 70-es, 80-as években bizony több átadás történt, hogy a kelet-német irányítók átadták a Vörös Hadseregnek, és utána a francia légierőnek, és utána lett igazából csak a végső egyenesen a Tégel toronyra átadva a repülőgép. Egészen a fal leomlása utánig, 1990-ig például a Lufthansa nem járhatott Nyugat-Berlinbe. Amikor a fal leomlott, és Németország egyesült, akkor a Lufthansa egyik fontos bázisává vált nem egyből, 1-2 év alatt Tégel. A 08-as pályavég közelében áll egy Boeing 707-es, amely annak idején a Lufthansa flottájába tartozott. A nyugat-berliniek kapták ezt a gépet ajándékba a város alapításának 750. évfordulójára, azonban a Lufthansa festés miatt hivatalosan nem vihették Tégelre. Ennek ellenére sikerült a 4 hajtóműves gépet bejuttatni a repülőtérre.
Eredetileg Lufthansa repülőgép volt, de abban az időben, amikor átrepülték, akkor nem lehetett Nyugat-Németrajson a D-regisztráció repülőgéppel berepülni Nyugat-Berlinbe. Így egy bizonyos időre átfestették a Leuchtturmjelet egy amerikai november regisztrációra, és így érkezhetett meg a repülőgép Berlin Tegelre, ahol utána pedig gyakorlásra használtak kommandósok, tűzoltók. A repülőtér igazgatója hosszú-hosszú éveken át a szakmában legendássá vált Robert Gross volt, aki annak idején a tervezésben is közreműködött. Ez az ember egyfajta ilyen egyszemélyi guruként vezette ezt a repülőteret, olyan volt az irodája, mint egy irányítóközpont, hihetetlen telefonkoncentrátorok és katódsugárcsöves, de képernyők halmaza, és tulajdonképpen az ő irodája szolgált egyfajta kényszerhelyzeti központnak is, tehát ott gyűlt össze. Olyan térképeket tudott lehúzni az álmennyezetbe rejtett tekercsekből, méghozzá távvezérelt kis villanymotor segítségével, amire csak szüksége volt. A teljes reptér környéke, a helyszínrajz, az épületek, bizonyos szintek alaprajzai, mindennek külön térképe volt ott földolgozva, úgyhogy gombnyomásra tudta őket a mennyezetből előhívni. Egy félelmetes figura volt, nagyon-nagyon szimpatikus volt. Egyébként az egyesítés után a Schönefeldi reptér rendbetevése is az ő nevéhez fűződik. Akkor egy darabig ő volt az összes berlini reptérnek az igazgatója. Az eredeti elképzelések arról szóltak, hogy a központi épület másik oldalára idővel egy újabb hatszögletű terminált húznak fel. Ez azonban nem valósult meg, helyette egy könnyű szerkezetes téglalap alapú csarnokot alakítottak ki. Abban az időben, amikor készült, szerintem egy rettenetesen modern reptér volt. A dizájnja valóban mind a mai napig időtálló, de megvannak a korlátai, és mind a továbbfejleszthetőség lehetősége, mind pedig infrastrukturális szempontból bizony elmaradt már a kor követelményeitől. Például üzemanyagrendszer az utolsó pillanatokig tankolóautóval érkezett, nem építettek ki föld alatti csőhálózatot hozzá. Az üzemanyagrendszert nem süllyesztették a beton alá, viszont a repülőgépek földi áramforrását biztosító speciális szekrények a föld alól emelkedtek ki az állóhelyen, mielőtt érkezett a repülőgép. A repülőtér egykori dolgozói mennek végig a futópályán és az üres forgalmi előtéren néhány nappal a légi kikötő leállítása után. Tegel bezárása régóta napirenden szerepelt. Tovább üzemelt, mint azt eredetileg tervezték, mégpedig az új berlini repülőtér a Brandenburg International átadásának évtizedes csúszása miatt. Ha korábban sikerül felavatni, Tegelre már régen lakat került volna. A költözés viszont hónapokkal ezelőtt megkezdődött. A földi kiszolgáló cégek folyamatosan vitték át a járműveiket, eszközeiket az új repülőtérre, október végén pedig a légitársaságok is átköltöztették bázisukat a Brandenburgra. Furcsa érzés volt találkozni azzal a jelenséggel, hogy egyre jobban fogy minden. Már hónapokkal ezelőtt elkezdődött az átköltözési folyamat, és megjelentek táblák, hogy ide kell állni a teherautókkal, elvittek gépeket, például a biztonsági ellenőrzésnél a kényelmi funkciókat először leépítették, és utána csak a nagyon nagy röntgengépek maradtak ott. Az utolsó napokban az egyes légitársaságok utolsó járatait mind vízsugárral köszöntötték, illetve ami nagyon érdekes volt, hogy a kilátó terasz, a látogató terasz az újra megnyitásra került, és rengeteg ember volt a szabályok betartása mellett, a létszám és a távolság betartása mellett, de mindenki integetett, mindenki köszöntött. Mindenki. Ráadásul akkora volt az érdeklődés a teraszra, hogyha jól tudom, időkorlátos is volt egy-egy jegy, tehát mindenkinek meghatározott időpontban kellett jönnie. Igen, és maximum 1 órát tölthetett el ott. Péter a reptér búcsúztató ünnepségen is ott volt november elején, amikor szépen fokozatosan kikapcsolták a fényeket. Nagyon furcsa érzés volt, hogy kikapcsolják a fényeket a reptéren, kijelentkezik a torony a frekvenciából, és hogy általában az ember dolgozik valahol, és onnan elkerül egy másik helyre, akkor mindig benne van a levegőben az, hogy egyszer valahogy visszakeveredek oda, akár csak egy járatot teljesítek, és újra arra a reptérre érkezek, ismerős helyek, ismerős frekvenciák, ismerős hangok lesznek az éterbe. És azzal, hogy kikapcsolták a fényeket, azzal, hogy a repülőtér megszűnt, ez az érzés, ez nem lesz többé, hogy újra oda megérkezhetünk, még akkor is, hogyha csak egy járatot teljesítünk, és nem onnan dolgozunk.
Sokan aggódtak Tégel jövője miatt, de a terminált műemléki védettség alá helyezték, így az megmarad az utókor számára. Ugyanakkor már napvilágot láttak a terület hasznosításával kapcsolatos tervek is. Átalakul egy ilyen ipari, oktatási kampusszá, és ennek részeként egyébként lakóövezetté is válik. Tehát maga az épület megmarad, csak a funkciója alakul át, és nyilván, mint a reptér olyan, az bezár. Az elmúlt napokban sorra jelentek meg azok a videók, amelyek az utóbbi időszakban készültek arról, a dolgozók hogyan búcsúznak Tégeltől. Abból fakadóan, hogy szinte belvárosi légikikötőnek számított, Péterrel egyetemben sok pilóta azt mondja, nem csak indulni, megérkezni is élmény volt ide. Reptér maga performance szempontból, tehát repülési teljesítménye kapcsolatos szempontok alapján maximálisan kényelmes volt, és rengeteg tartalékkal rendelkezett. 3 fokos siklópálya és 3000 méternél hosszabb pálya egy belvárosi reptéren fantasztikus lehetőségeket rejt magában. Tehát összehasonlítva például London City repterével, ami szintén a belvárosban van, de egy rendkívül rövid pálya és rendkívül meredek megközelítést jelent. Ehhez képest Berlin egy teljesen szabványos és igazából egy könnyen repülhető repülőtér volt. Igazi városnéző approach volt mindkét irányból, főleg a 26-os pályára leszállva. És érdekes átrepülések voltak a két reptér között, Schönefeld és Tegel között, amit általában 3-4 ezer lábon engedélyezett az irányítás, és akkor igazán különleges élményben volt részünk, hogy gyakorlatilag a tévétoronytól relatíve kis magasságban át tudtunk a város fölött repülni, különböző korlátozások betartása mellett. Pár nappal azelőtt, hogy Tegel ikonikus termináljára lakat került, 9 év és 1 nap késéssel megnyílt az új berlini repülőtér, a Brandenburg International. Másik nevén a Willy Brandt légikikötő az egykori NDK területén végrehajtott legnagyobb beruházásnak számít. Közpénzből finanszírozták, több mint 7 milliárd euróba került. Befejezésére 5-ször kellett új időpontot kitűzni, mivel sorozatos tervezési és kivitelezési hibákra, mulasztásokra derült fény. A csaknem 2000 futballpályányi területet elfoglaló repülőtér évi 27 millió utas fogadására alkalmas. A Brandenburg International, a másik berlini repülőtér a Schönefeld szomszédságában épült. Átadásával Schönefeld nem megszűnt, hanem átkeresztelkedett. Ma már 5-ös terminálnak hívják. Ha nem szeretnél lemaradni a további repülős tartalmakról és repülős videókról, akkor csatlakozz a követőink táborához.